Sziasztok! Sziasztok! Mai alkalommal egy mikrotik terméket hoztunk el, amit unboxingolunk, ez pedig a CAP LT12 AX. Ez egy összfér, mivel eddig nem volt olyan mikrotik eszköz, ami plafon AP lett volna, és LTE rádióval is rendelkezett volna. Nézzük meg, mit rejt a doboz. Megkapjuk a szokásos mikrotik csomagolást, a kis füzetecskét, ami az eszközt, a A-mennyezeti rögzítőt és a saját kis mounting konzolját, emellett kapunk még egy PoE tápfeladót és egy tápadaptert is. Ez az eszköz már abban a szériában ül bele, ami az AX-es modelleknél már tapasztaltunk, hogy nagyobb, mint a AC-s kepek. Igen, szóval hát ugyanúgy ő is ugye a CAP család része, a régebbi CAP Lite, CAP AC-hez képest szignifikánsan nagyobb. Szinte ugyanazt kapjuk, mint a korábbi LTE modem nélküli AX esetében. Ugyanaz a hardware is. Ugyanúgy megkapjuk a két Ethernet portot, egy reset gombot, ugye most egy mikro színfoglalattal bővül a palettánk, és ugyanúgy a mód és VPS gombot. És az eszköz frontján. Jól emlékszem, az eszköz már többféleképpen is megtáplálható, mind DC-ről, mind PoE-ről, sőt PoE-t tud továbbadni is. Igen. Az eszköz képes PoE továbbításra, viszont ez csak passzívan. Ezzel tovább tudunk táplálni más eszközöket is, akár kamerát vagy másik AP-t. Csak arra kell figyelnünk, hogy ugye ez a PoE forrás, ez megfelel a táplálandó eszköznek a specifikációjába. Nézzük meg, mit rejt a gépház. Hát, ugye, mint már korábban mondtunk, mind külsőre, mind belsőre nem sokat változott az eszköz, ugyanúgy megkaptuk ezt az IPQ 6018-as 4 magos processzort, ugyanannyi RAM-mal és flash memóriával. Ugye csak abban bővült az eszköznek a képessége, hogy megkapjuk a LTE12-es modemet, amit már a Satő LTE12-ben már találkozhattunk vele. Valószínűleg ez is beépített USB porton keresztül kommunikál a főprocesszorral. Mire lehet ezt az eszközt használni? Ugyanis egy olyan eszközt kaptunk, ami ugye legtöbb esetben plafonra szerelnek fel mint access point, viszont tartalmaz egy LTE rádiót is, tehát egy kisorodai kiszolgálásra adott esetben alkalmas lehet, vagy egy kisebb nyaralónak a lefedésére, több AP-val. Mire lehet ezt használni? Hát, ugye most magát az LTE-s eszközt egy fali AP-ban kapjuk meg. Ugye végül is, mivel ugyanúgy router OS-sel van dolgunk, ezért eléggé szabadon konfigurálható az, hogy mire tudjuk használni. Használhatjuk ezt kvázi egy ilyen központi eszközként is, amin ugye levesszük az LTE-n az internetet, és akkor ezt továbbítjuk a hálózatra, esetleg, hogyha rászorunk akár egy buta switchet is, azzal is végül is meg tudunk oldani akár egy kis nyaralónak a teljes informatikai ellátását. Ugye az elhelyezésnél ugye arra kell odafigyelnünk, hogy mivel benne van a modem, ezért csak olyan helyekre érdemes tenni, ahol a födém az nem nagyon árnyékolja a külső szolgáltatást. Mert ugye ez rombolja a LTE vételnek a lehetőségét is. Igen. Az antenna méretéről mit lehet tudni, és illetve van-e tartalmaz az eszköz egyéb kivezetést? Hát ugye antenna méretben a Wi-Fi oldalon megkapjuk ugyanazt az antennát, mint az előző AX esetében. Az eszközön nincsen lehetőség arra, hogy külső antennákat használjuk se a Wi-Fi-vel, se az LTE kapcsolathoz. Ugye már korábban beszéltünk az eszköz táplálási lehetőségeiről, viszont arra oda kell figyelnünk, hogy ha nem a saját PoE injektorát használjuk, hanem standard PoE-ról szeretnénk használni, akkor legalább AT-s forrásra van szükségünk, mivel az eszköznek a teljes fogyasztása az már benne lehet bőven az ilyen 30 wattos kategóriában, ezért az AF-es tápfeladók azok lehet, hogy kevesek lesznek a működtetéséhez. Valamint ugye, hogyha szeretnénk róla más eszközt is használni.
akkor mindenféleképpen a nagyobb tápegységre van szükségünk. Magán az eszközön ezen kívül a antenna szinten nem sok változott, mint a korábbi AX esetében. Ugye ugyanúgy nincs lehetőségünk arra, hogy külső antennákat használjunk vele. Mondjuk ez esetlegesen a LTE résznél jól jöhet, de ebben az esetben nincs lehetőségünk. Ez már 7-es OS-sel adták ki. Igen, ez már RootEOS 7-essel jön, ugye ez már nem kompatibilis a korábbi 6-os verzióval. Mondjuk ez a ARM 64 bites processzor miatt is így van. Ez nem támogatott az előző verzióban. Zsombor, az LTE szinten mit jelent az LTE 12-es rádiótartalom, ez a CAP? Milyen sávszélességgel rendelkezik? Hát ugye már a Sató LTE 12-ből megszokott rádiót kaptuk. Az LTE 12 miatt ez már képes carrier aggregationre is. Ugye Magyarországon főleg a szolgáltatókon múlik az, hogy mekkora sávszélesség elérhető. Ugye gyakorlatban ez általában ez ilyen 50 megabit körül szokott alakulni. Viszont hogyha helyileg úgy van elhelyezve az eszköz, hogy van lehetősége az, hogy különböző szolgáltatók celláira is ráláthat, és ez a szolgáltató szinten is támogatott abban az esetben, akár egy ilyen 150 megabit környéki sávszélt is el tudunk érni vele, ami azért jól jöhet bizonyos esetekben. Wi-Fi szinten ezt mivel támogatta meg a Mikrotik ezt a rádiót? Hát a Wi-Fi szinten ugye nem kapunk újdonságot a korábbi kap AX-hez képest, ugyanazt a chipet kapjuk, mindkét sávban 2.4-ben és 5 GHz-en is 2x2-es a rádió. 2,4 GHz-en megkapjuk az AX-es megszokott 574 megabites sávszélességet, valamint 5 GHz-en a AX 1200-as sávszélességre van lehetőségünk. Ez már egy jó bevált LTE rádióval rendelkezik, és egy jó bevált AX-es CAP-nek a keveréke, tehát nagy meglepetés nem fog minket érni. Elérhető a kínálatunkban, vegyétek, használjátok. Sziasztok! Sziasztok!